Sziasztok! Beszéljünk egy kicsit a feliratkozásról, illetve a jobb alsó sarokban megjelenő feliratkozás gombról, amit egyébként hivatalosan vízjelnek fordítottak le. Nézzük meg, hogyan lehet ilyet csinálni, illetve a feliratkozás linket létrehozni és beilleszteni a videónkba. Tehát ha megnyitjuk a YouTube-ot, rámegyünk a saját csatornámra, ezt követően pedig a videókezelőbe. Fogunk bal oldalt egy olyat találni, hogy csatorna, majd márka építés. Itt lehet a videókhoz vízjelet hozzáadni. Tehát meg is mutatom, mi a probléma. Lejátszok egy videót. Sziasztok, beszéljünk. És az itt alsó sarokba kéne megjelennie egy feliratkozás gombnak. Tehát vízjel hozzáadása. Nos, erre már nincsen részletes tájékoztató, hogy milyen képet kell feltölteni, azonban igazából ez egy ikon, tehát maximum 1 megabájtos kép, a javasolt formátum az PNG vagy GIF. Ennek az az oka, hogy mint látható a képen, ez a két formátum tudja jól kezelni a félátlátszóságot, tehát átlátszó háttereket. JPEG-be ilyet nem lehet létrehozni, tehát ezért JPEG-et nem, csak PNG-t vagy GIF-et tudunk használni. Ki is választom most a csatornám logóját, ami egy PNG fájl. Ezt követően pedig rámegyünk a mentésre. Itt mutatja, hogy a küldött vízjel hogy néz ki. Elmentjük. És látjuk, hogy az fog megjelenni itt a videó jobb alsó sarkában. Beállíthatjuk, hogy a videó végén, a teljes videóban, vagy valamikor egy egyéni időben jelenjen meg. Én azt mondom most, hogy a teljes videóban jelenjen meg, hogy biztosan lássuk, és amennyiben ráfrissítünk a csatornánkra, most látni fogjátok, hogy már megjelenik a feliratkozás vízjel jobb alul, azonban, hogyha ráviszitek az egeret, akkor nem fog megjelenni semmi. Ne ijedjetek meg, ez azért van, mivel a saját csatornátokkal vagytok bejelentkezve, azonban amikor ezt valaki más bejelentkezett fiókjáról jelenítik meg, akkor majd látni fogjátok, hogy amint ráviszitek az egeret, megjelenik a feliratkozás gomb, illetve amennyiben engedélyeztétek, a feliratkozók száma is. A következőkben beszéljünk egy kicsit a feliratkozás linkről. Ezt a linket viszonylag kevesen használják itthon, csak a külföldi csatornáknál látom folyamatosan. Lényege az, hogy egy olyan linket hozunk létre, ami nem csak a csatorna főoldalára visz, hanem egyből egy megjelenő ablakban már fel is ajánlja, hogy iratkozz fel. Ezt úgy tudom megmutatni nektek, hogy egy olyan böngészővel, amin nem vagyok bejelentkezve, megmutatom az én linkemet, ami mint látható, nem csak a csatornára visz, hanem egyből ki is rak egy feliratkozás gombot. Ennek az az értelme, hogy a felhasználót egyből rávezetjük arra, hogy igen, ezt kell megnyomni, iratkozzál fel. Nos tehát, hogyan csinálunk ilyen linket? Kell először is hozzá a csatorna URL-je, amit úgy kapunk meg, hogy rámegyünk a YouTube-ra, ezt követően a saját csatornánk után találunk egy linket, ahol egy egyedi azonosítója van a saját csatornánknak. Na, erre a részre lesz igazából szükségünk, ezután kell beilleszteni egy kérdőjel, subconfirmation egyenlő 1 szöveget. Ezt a szöveget, illetve az én feliratkozás linkemet meg is fogjátok találni a videó leírásában. Azonban ezzel még nem feltétlen vagyunk kész, ugyanis érdemes még egy úgynevezett rövidített linket csinálni, egyszerűsített linket a linkünkből. Ennek több haszna is van, ugyanis ezek a linkek, ezek nem csak rövidebbek az eredeti linkeknél, hanem vannak bizonyos statisztikai adataik is, tehát megnézhetjük, hogy honnan kattintottak a linkünkre, például ekkor és ekkor Amerikából, ekkor Magyarországról, Horvátországból, stb.
Jó, tehát érdemesebb egy ilyen linket készíteni, amit úgy tudunk létrehozni, hogy bejelentkezünk a Google URL Shortener felületére, illetve szolgáltatására. Ezen a címen fogjátok megtalálni, szintén a videó leírásában elhelyezem. Majd az egyetlen szövegmezőnkben beillesztjük a csatornánk linkjét, amit rövidíteni szeretnénk, egyébként bármilyen linkkel működni fog, és rámegyünk a Shorten URL gombra. Ezt követően látjuk, hogy ez lett a mi linkünk, ha ide megyünk, akkor egyből ki is tudjuk másolni. Ezen túl pedig mutatom egy anonim böngészőbe, ezt a linket beillesztve meg fog jelenni ugyanúgy a csatorna és a feliratkozás. Jó, ennyi volt mára. Ha tetszett, iratkozzatok fel!